Hatodik Zsoltár. A karvezetőnek hárfára Dávid Zsoltára. Uram, ne fedj meg bosszúságodban, és ne fenyíts meg engem haragodban. Könyörülj rajtam, Uram, mert erőtlen vagyok. Gyógyíts meg, Uram, mert csontjaim remegnek. Lelkem teljesen összezavarodott, Uram, meddig késlekedsz még? Fordulj felém, Uram, és ments meg engem. Szabadíts meg irgalmadban engem. Hisz a halálhonában senki sem emlékezik meg rólad, s az alvilágban kidicsér téged. Kimerültem a sóhajtozásban, éjjelenként megfüröztöm ágyamat, könnyeimmel öntözöm nyugvóhelyemet. Szememet a bánat homályossá tette, aggá lettem sok ellenségem miatt. Eltőlem minti gonosztevők, mert az Úr meghallgatta sírásom szavát. Az Úr meghallgatta könyörgésemet, az Úr figyelembe vette imádságomat. Valljon szégyent, és zavarodjon össze minden ellenségem, távozzon mind, és valljon szégyent.